Hello, my name is Maya Sabo. I'm 13 years old and I'm from Hungary. This didn't go as I planned. I let the waves bury my feet into the sand. Hand in hand, we're walking in this foreign land. Oh, what a beautiful night in my paradise when I'm with you. I'm feeling so high, the wind is my made me realize I want more, I need you for life, life, not only for tonight. I want more, I need you for life, life, not only for tonight. Sziasztok! Tudom, hogy jó sokáig húztam ezt a videót, igazából nem voltam benne biztos, hogy egyáltalán föl akarom-e tenni, most sem vagyok benne biztos, hogy jó ötlete. Az előző videóm után azért kaptam olyan kommenteket, amik nem estek túl jól, és nem voltam benne biztos, hogy ezt a nyilvánosság elé kell még egyszer tárnom, hogy mik történtek velünk New Yorkban. Mi ezt a gyereket nem modellnek neveltük, az előző videómban világosan elmondtam, hogy véletlenül akadtak ránk a Macy's-ben, és kértek meg, hogy jöjjünk el egy válogatásra. Ezt vagy elhiszitek, vagy nem. A hitelességem és az anyaságom a két legfontosabb dolog a számomra, ezt akik közel állnak hozzám pontosan tudják. Ha valaki bármelyiket ezek közül megkérdőjelezi, az azért tud fájni. Az ok, amiért úgy döntöttem, hogy ezt a videót mégis folytatom és kirakom, az pont a hitelességem, hiszen megígértem, és rengeteg jóindulatú ember várja. Egyébként pedig az anyaságomba tettem bele az életemet az elmúlt 13 évben, ezek a gyerekek nem okostelefonon és tableten nőttek föl, hanem társasjátékokon és könyveken. Maja kezében mindig ott van egy könyv, hogyha van egy kis ideje, akkor azt olvassa és nem sortokat görget. Ezen kívül 5 nyelven beszélnek, az iskolában kiválóan teljesítenek, jól neveltek, tisztelettudóak. Anyaként természetesen én is örlődöm, hogy mi a jó döntés, hogy támogatom ebben, hogy modellkedjen, vagy színészkedjen, vagy inkább akadályozzam meg. Nem tudom, hogy melyik esetben leszek jobb, vagy rosszabb anya, biztos, hogy megvan mind a kettőnek a tábora, úgyhogy semmiképpen nem dönthetek jól. Én arra a következtetésre jutottam, hogy mivel nem kerestük ezt az egészet, hanem ez talált meg minket, ezért nem fogom megakadályozni ebben a lányomat, hanem amennyire tőlem telik, támogatni fogom. Nekem is voltak olyan pillanatok az életemben, amikor szükségem lett volna támogatásra, viszont én nem kaptam meg. És nekem vannak kérdőjelek a fejemben, hogy mi lett volna, ha megkapom, és nem akarom, hogy a lányom ezen keresztül menjen. Én így döntöttem. Támogatni fogom a lányomat addig, amíg ez érdekli, mindig, mindenben. Amikor a Harvardról meg a Yale-ről álmodozott, akkor elvittük a Harvardra, meg a Yale-re, hogy beleszippanthasson ott a levegőbe, hogy érezze a milliót, a közeget. Erről készítettem is videót, nézzétek meg, azt hiszem a bostonos videóban van. Azt nem gondoltuk, hogy ekkor hazafelé jövet majd a Macy's-ben valaki megkérdezi, hogy nem akar-e modellkedni, de így alakult az életünk. Most egyszerre akar majd a Harvardra járni és modellkedni, és mi támogatjuk mind a kettőben. És nem kell, hogy aggódjatok értünk, az aggódás az én dolgom, és higgyétek el, hogy kivont karddal 10 körömmel állok mögötte, hogy senki soha ne bánthassa, ne árthasson neki, és megvédjen mindentől, ami emberileg lehetséges. De úgy, hogy közben ne vágjam le a szárnyait, és ne zárjam kalitkába, és ne törjem össze az álmait. Hú, nehéz ez. Köszönöm, hogy elmondhattam és kiadhattam ezt magamból most, de most én ennek itt pontot teszek a végére, és térjünk át a sokkal kellemesebb, vidámabb és sokkal szórakoztatóbb témára, méghozzá arra, hogy mi történt azután, hogy elkezdtük a tanfolyamot online, miután haza kellett jönnünk Madeirára. Ezt követően heti 2-szer volt Majának online meetingje a New Yorkiakkal, és velük együtt csinálta a tanfolyamot. Ez főleg inkább a színészeti részre volt értendő, tanultak monológot, commercialt és improvizációt főleg, amik kellettek a vizsgához, és később kellettek a showkészhez is. Most épp egy improvizációs órára sunyogtam be, ezt látjátok. A tanár elmond egy szituációt, és neki abban a pillanatban reagálnia kell, és fel kell vennie a szerepet, és egy 2 perces monológot erre előadni. All right, good. Good job. There we go. Okay.
everyone. You are going on a road trip with your friend. Your friend is driving. Miután a modelltanfolyamnak a gyakorlati része, tehát a kifutón való séta elég nehézkes online, ezért azt a lehetőséget kaptuk, hogy a showcase előtt, hogyha egy héttel érkezünk New Yorkba, akkor foglalkoznak vele privátban, és felkészítik a kifutón való sétára. De miről is szólnak ezek a New York-i showcase-ek? Ez arról szól, hogy a lediplomázott, levizsgázott új színész és modellnövendékeket bemutassák a szakmának. Erre meghívnak az ország minden tájáról különböző ügynökségeket, ügynököket, scoutokat, tehát akik felfedezhetnek új tehetségeket. Olyan hatalmas filmgyártó cégek vannak képviseltetve, mint a Disney+, Netflix, tehát itt sorozatokba, nagy filmekbe, bárhova kaphatsz azonnal akár munkát, megkeresést. Ez a showcase most 3 napos, az első nap fotózás, a második nap színészkedés, harmadik nap modeling. 15 ügynök vesz részt, és figyeli folyamatosan a gyerekeket. Ezek között vannak kereskedelmi modellügynökök, divatmodellügynökök. Ezek között a különbség az, hogy a kereskedelmi modellügynökök reklámokba, katalógusba, magazinokba keresnek modelleket, a divatmodellügynökök high fashion modellöket keresnek, vannak alkatmodellügynökök, akik a különleges alkatú modellekre szakosodnak. Aztán vannak színészügynökök, akik a nagy filmes cégeknek keresnek, vannak színházi ügynökök, akik a Broadway-re keresnek új tehetségeket, vannak kimondottan tehetségkutatók, talent scoutsok, casting ügynökök, menedzserek, akik a gyereknek a pályafutását szeretnék menedzselni, tehát hogyha a harmadik nap végén szerencséd van, és valaki lát benned fantáziát, akkor akár egy aláírt szerződéssel távozhatsz egy ilyen showcase-ről. Aki épp most beszél, ő Michael C. Smith, ő az, aki nem engedte haza Maját anélkül, hogy leszervezett volna egy komplett fotózást neki. A végén ezt fogjátok majd látni, ő visz bennünket vásárolni, és az egész napot együtt töltjük. Ő pedig a Next Model Managementnek az ügynöke, ami az egyik legnagyobb modellügynökség a világon. New York. I do bookings within all 7 cities: New York, Milan, Paris, Madrid, London. I think I'm missing somebody. Ő is megkereste Maját, és a lelkünkre kötötte, hogy 14-15 éves korában keressük meg újra, megadta a privát telefonszámát is. My name is Arthur Messi. I'm the director of the New York office for Talent Inc. LA, Chicago and New York. Ő a Talent Inc. LA, Chicago, New York tehetségkutató és menedzser cégnek az egyik igazgatója, és azt kell tudni, hogy az ő főnöke, a cégnek a vezérigazgatója, Terry Schnell, aki a Reszkesetek betörőkben alakította a Leslie nénit, tehát a nagynénit. De itt voltak olyan ügynökök is, mint a Christian Roart, aki azt állította, hogy ő dolgozott együtt a Cindy Crawforddal, és azonnal felfedezte Maját a szája fölött lévő pötty miatt, és azonnal lecsapott rá ő is. De a showcase-nek az eredményéről majd a videó végén még beszélek. Ahhoz, hogy a gyerekek a legjobb formában legyenek, ehhez minden segítséget és támogatást megkaptak, profi sminkesek, több is, profi fodrászok, több is, folyamatosan csinálták őket, a fotózásra felkészítették. A különböző napokon, a modellnapon, a színésznapon folyamatosan csinálták őket, hogy a legjobb formában lehessenek. Nem spóroltak semmin, a sminkes cuccok is a legjobb márkák közül kerültek ki, tehát egyáltalán nem féltem, hogy bármi baja lesz a gyereknek, vagy kipattogna az arca, vagy ilyesmi, és csak egy nagyon kedves, enyhe, finom sminket kaptak. Oh, very cute. A fotózás egy headshottal kezdődött, amit farmerban és pólóinkben kellett mindenkinek csinálni. Lefotózták az arcát a sorszámával együtt, és akkor ezzel fognak majd katalógusokba kerülni, amiből válogathatnak a különböző reklámügynökségek, hogyha megkeresik a Barbizont, hogy kérnek új modelleket. Ezt ugyanabban az outfitben kellett csinálni, ami a színésznapra is kötelező volt, tehát egy farmer és egy pólóing, ami nem lehetett sem fehér, sem fekete. Aztán ezt követte egy high fashion photoshooting, amihez behullámosították egy picit a haját, és föl kellett vennie a high fashion outfitjét, amit a modellnapra hozott. Tehát összesen 4 outfitet kellett hoznunk, ez pontosan meg volt adva, hogy miből állhat. A színésznapra csak farmer lehetett és pólóing,
A modellnapra kellett 3 outfit, egy casual, ami farmer, meg volt adva, hogy milyen cipővel, de azért elegáns legyen, egy ilyen sportosan elegáns, egy kompletten sportos outfit, és egy high fashion outfit, és ezt előtte le is ellenőrizték, hogy mindenki megfelelő. Másnap következett az acting nap, itt 4 fordulón kellett részt venniük, az első egy vicc elmesélése volt, a második egy reklámszöveg elmondása, a harmadik egy monológ, és a negyedik pedig egy improvizációs feladat. Ezen a napon nagyobb szerepet kaptak azok az ügynökök, akik filmes cégeket képviselnek, és színészeket keresnek akár filmekre, akár színpadra. Who wants to be in the industry? Whether if it's modeling or acting. All right, well, you're definitely in the right place. You've got the best people here on the stage to help you to understand what the industry is like. I'm with Take 3 Talent. We are a full-service SAG franchise agency based in New York City, but we submit to projects all over the U.S. I run our commercial, voiceover and print departments. A mi célunk az volt, hogy ő felfigyeljen Majára, hogy hozzákerüljünk, ő képviseli a Take 3 Talentet, aminek kapcsolatai vannak a legtöbb jelentős tévéhálózattal, streaming platformmal, filmstúdióval, reklámügynökségekkel. Számos tehetséget, fiatalt küldenek Disney+, Netflix, HBO, Nickelodeon sorozatokba. Maja célja igazából ez lenne. Ő mindenképpen Hollywoodban szeretne színésznő lenni. A modellkedés egy beugró lehet, egy jó kis start ehhez. Ő azt mondta, hogy a Zendaya is úgy kezdte, szóval neki is van esélye, és ez a nő szintén egy jó start lehetne. Ha ő szerződne velünk, akkor küldené a Maját különböző válogatásokra. Szóval emiatt a nap miatt izgult Maja a legjobban. A 4 fordulót egyfajta bemelegítésként a viccel kezdték. A viccet itt kapták meg, föl kellett belőle készülni, 1-2 mondatos faviccről van szó, húzták, tehát nem választhatták, és azt meg kellett kívülről tanulni. Ez volt az első. Hello, my name is Maya Sabo. I'm 13 years old and I'm from Hungary. My number is 2111. When an actress saw her first strands of gray hair, she thought she'd die. Maja magyar lány, de nem élt soha Magyarországon. Mivel a gyerekkorát Németországban töltötte, most meg Portugáliában élünk, így számomra kérdés volt, hogy mit fog mondani, hogy ő honnan jött. De ő a világ legtermészetesebb módján mondta, hogy I am from Hungary. A reklámszöveget a második fordulóban nem csak itt kellett elmondaniuk, hanem fel is vették videóra az első napon, és ezeket küldik a különböző reklámügynökségeknek. Ezt a könnyebb érthetőség miatt most összevágtam, hogy jobban értsétek és halljátok. Hello, my name is Maya Sabo. I'm 13 years old and I'm from Hungary. My number is 2111. A world of goodness in every delicious O. Savor every single bite of dark chocolatey, 5 whole grain deliciousness, a spoonful of crunch, and a bite of surprise. Multi-grain Cheerios dark chocolate crunch. Healthy has never tasted this good. Thank you. Healthy has never tasted this good. Thank you. És a harmadik fordulóban következett a monológ, amiben Majácska egy sárkányt alakít, és egy emberrel beszélget, aki betévedt a barlangjába, és próbálja meggyőzni arról, hogy ő kedves. Hello, human. I've always wanted to meet one of you guys, but never really got the chance until now. Oh, I'm sorry I'm pinning you down, but otherwise I'm afraid you'll run away. No, I don't try as much as you're thinking of my twin brother. He loves doing that. I've never harmed a human before in my life. Would you stop screaming? I'm not going to hurt you. And if you didn't want to get eaten, then why did you climb into my cave in the first place? Tip, if you don't want to become a dragon's lunch, then I recommend you don't waltz into their homes. Thank you for finally realizing I'm your friend. Do I like treasure? Do I like treasure human? I'm a dragon, of course I like treasure. And if I were you, I'd probably hide that necklace, earrings, rings, and watch before I take them. Yeah, I do steal sometimes, but my brother got me half the dungeon jewels I have. And yes, he probably destroyed a castle to get that gold, but hey, that's my brother too, right?
Oh, and speaking of him, he's coming over today, so you better scurry along. It was really nice meeting you, though. And you're screaming again. Thank you. És a végén volt egy improvizáció, amit ketten kellett előadniuk valakivel, akit addig még itt nem ismertek, össze kellett dolgozni, megkapták a témát, és volt rá pár percük, hogy felkészüljenek. Ez volt a harmadik forduló. Aggódtam érte, hogy nagyon izgul, és már nagyon elfáradt, de hát úgy láttam, hogy jól el van. Gyakoroltak a párjával, és láttam, hogy jól érzi magát, úgyhogy megnyugodtam. 1 and 3104. Hey, did you bring the map? What map? How am I supposed to know where the map is? I'm not sure I'm old like you. Mary Poppins, did you forget the map? Well, I brought my umbrella. Well, how do we get into this disgusting haunted forest anyway? Oh my goodness. Well, how are we even going to find this treasure? Ah! That was just a bunny. Thank you. Number 2120 and 2118. Az utolsó nap volt a modelling, ahol 3 különböző outfitben sétáltak végig a kifutón a gyerekek, sportos, laza és high fashion. Ennek a napnak a házigazdája Michael C. Smith volt, aki igazából Mikkel, mert ez közelebb áll a Mikkelához, és nyilvánvalóvá tette, hogy ő az amerikai nagynénink lesz, és nem a nagybácsink. Ő az, aki Maját el se engedte haza, amíg nem csinált vele egy fotósorozatot. Elhozta a legutóbbi felfedezettjét, aki most egy nagyon nagy szám New Yorkban, valamint Párizsban és Milánóban is, tehát Európában, ez többször ki lett emelve, nekik az a nagy szám, hogyha Európában befutnak. Mi nem ismertük, mi nem vagyunk ennyire otthon a fashionben, viszont ők most jöttek vissza a Fashion Weekről, és a többiek rengeteget kérdezősködtek, érdeklődtek iránta, szóval egyértelmű volt, hogy a New Yorkiak ismerik. Oh yeah, I do Louis Vuitton, I do Coach, Tommy Hilfiger, I'm in Paris a lot, Milan. It's all out there and it's all possible. Ők tartottak is nekünk egy kis privát, exkluzív divatbemutatót. A gyerekek ezzel lényegében a főpróbán vettek részt, megmutatták nekik, hogy hogy kell menni egyénileg, párban, mit kell csinálni, hogy kell mozogni. És itt már élesben Maja, az első szetben, a sportszetben. Itt látjátok, Mikkel előrehajolt. Itt nagyon figyeltünk, hogy kik azok, akik írnak, hogy reagálnak az ügynökök. Ilyenkor jegyzik fel maguknak, hogy ki az, akivel szeretnének beszélni, megismerkedni, esetleg együtt dolgozni. A modellkarrier tekintetében a 3 legfontosabb a Next Models, a színpadtól a 3. szemüveges férfi, aki most ír, a napszemüveges középen a Mikkel, és a napszemüveges legutolsó, ő a Vayu Models-től. Mind a 3-an írtak, úgyhogy nagyon boldogok voltunk, és utána, miután vége lett a show-nak, mind a 3-an meg is keresték Maját. A Next Management, mint korábban már említettem, azt mondta, hogy 16 éves kora után foglalkozna vele szívesen, tehát nem gyerekmodellként gondol rá, hanem már rendes modellkarriert építenének együtt. Christian Ruarte, akit a Cindy Crawford kapcsán említettem, hozta a kislányát, azt mondta, hogy ő jobban látja az új tehetségeket, mint ő. Fotót akart Majával, hogy elmondhassa, amikor majd Maja befut, hogy ő már ezt akkor látta, és ő volt az első, aki fotózkodott vele. És húzta a mellette álló Vayu Models-es pasit, hogy ő látta-e azt a pöttyöt a szája fölött. A szőkehölgy a Take 3 Talent-től is megkereste Maját, azt mondta, nagyon szívesen dolgozna vele, de ahhoz, hogy együtt dolgozhassanak, ahhoz oda kell költöznünk, csak USA és kanadai lakosokkal dolgoznak együtt. És aztán Mikkel, aki nem bízta a dolgokat a véletlenül. Még aznap este felhívott bennünket, és leszervezett 2 nap múlvára egy komplett fotózás Majával. Aznap korán reggel már a Macy's-ben találkoztunk, nyitásra ott voltunk, ő jött velünk vásárolni, mivel ő stylist is. Nézzétek, hogy nyitják a Macy's-t. I just wanna let it go for the night. That would be the
therapy for me. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Ha valaki nyitásra érkezik a Macy's-be, garantáltan hatalmas mosollyal a száján kezdi a napot és a vásárlást. Mi imádjuk a Macy's-t, direkt emiatt hozunk mindig egy üres bőröndöt, hogyha New Yorkba jövünk, hogy jól megpakolhassuk. Mivel Maja modell karrierje itt kezdődött a Macy's-ben, mert itt szólították meg, és stílusos volt, hogy ide jövünk vásárolni a fotózásra. Én azt hittem, én vagyok nagy vásárló, de ez a pasi úgy pakolt tele 20 táskát pár pillanat alatt, hogy csak pislogtam. Körülbelül $5000 lépett a nyakára, ráadásul ilyen csúnya dolgokat akart, amit utána nem hordhatunk. Azt mondta, hogy ebből túl nagyok a méretek, és hogy menjünk, nézzük meg a Calvin Klein-t. De azt mondta, ne aggódjunk, a fotózás után mindent visszahozunk, és visszaadják a pénzt, és ez így is lett. Egyébként hatalmas arc, mindenkivel pillanatok alatt összehaverkodott, mindenkivel spanol, táncol, énekel, nevet. Itt most éppen azért ennyire boldog, mert olvasott egy cikket a Naomi Campbellről, akivel együtt partizott, és az ő neve is meg van említve a cikkben, hogy együtt buliztak. Most ezzel próbál éppen dicsekedni a Majának, de hát Majának fogalma sincs arról, ki ez a Naomi Campbell. See my name? You know who this is? Naomi Campbell? Yeah. You know? You see my name? Whose name is there? Leonardo DiCaprio nevét bezzeg meg sem említette, pedig ott van egyből az ő neve előtt, tehát az már smafu. Superstar. Mint mondtam, hatalmas fazon, és azzal még nem is dicsekedett, hogy olyan ismert márkákkal dolgozott együtt, mint a Coca-Cola, vagy hogy az ügyfelei között van Steven Tyler az Aerosmithből, vagy pedig a Bob Marley család. Erről most kérdeztem meg a Geminit, és tőle tudom. A fotózás Brit Carpenter stúdiójában zajlott, ő egy nagyon elismert fotós a szakmában, olyanoknak fotózott, mint a Ralph Lauren, Tommy Hilfiger, Donna Karan, Calvin Klein, fényképezte Britney Spears, Justin Timberlake-et, a fotói megjelennek az Allure, Marie Claire, Elle, Mademoiselle, Vogue magazinban. Egy nagyon kedves srác, sokat beszélgettünk, kiderült, hogy a nagymamája francia, és imádja Európát. A Digitals-ökkel kezdtünk, ezek olyan fotók, amikhez semmilyen sminket nem használnak, teljesen természetesnek kell lenni a modellnek, nincsen stylingolva a haj, és egy nagyon egyszerű öltözék van, egy egyszerű fehér háttérrel. Ez arra van, hogy a különböző ügynökségek egymás között így küldik át a képeket, így látják a modell természetes megjelenését, az arcának az igazi vonásait, a színét, a bőrének az állapotát, mindenféle retús, utómunka és smink nélkül. Right? Like you have a really, and your skin is very bad. Just make sure you always take care of your skin, right? But don't take my light. Amikor ezzel kész voltunk, akkor kapott sminket, és a haját is megcsinálták. Egyikkel sem volt túl boldog, utálta ezt a sminket, a haja sem tetszett neki így. Én is utáltam ezt a sminket, tehát bíznunk kellett abban, hogy tudják, hogy mit csinálnak. Azt mondták, azért kell ilyen erősre csinálni, mert kimegyünk és természetes fénnyel fognak fotózni, és ahhoz fontos, hogy egy kicsit erősebb legyen, és jobban domináljon a smink. Ezzel egyet is értettem. A problémám az volt, hogy miután bejöttünk, utána nem kapott új sminket, és a benti fotózáshoz is ez a smink maradt. A Maja problémája meg az volt, hogy nagyon éhes volt, bár ahogy elnézem, a videós csávó is elég éhes lehetett, majdnem felfalta a gépét. Úgyhogy ezen a ponton Tomi és Noel el is mentek hozni kaját, és akkor így egy-két fotózás között Maja be tudott kapni pár falatot. Ekkor már órák óta talpon voltunk, túl voltunk a vásárláson, egy fotósorozaton bent, szóval mi már kezdtünk fáradni, de ezek fáradhatatlanok voltak. A fotós és a videós felváltva folyamatosan Majával foglalkozott, a stylist mondta, hogy mikor melyik ruha, melyik márkáról kér közelít, mert tudta, hogy hova fogja elküldeni. She came down the runway, I said, I want her. Meg közben dicsekedett a fotósnak azzal, hogy egyből, amikor Maja kijött, ő meglátta, és tudta, hogy őt akarja. Ezt egyébként alátámasztja, ha még emlékeztek, hogy egyből előredőlt, amikor Maja kijött. Az érdeklődése utólag a videókról abszolút kitűnik. Miután végeztünk itt a parkban, átmentünk egy metró aluljáróba, szerettek volna mozgó lépcsős képeket és a metró aluljáróban felvételeket csinálni Majáról. Itt úgy osztottuk fel magunk között a terepet Tomival, hogy ő fönnmaradt, én lejöttem.
Tehát figyeltünk arra, hogy véletlenül se legyen az, hogy valaki fölkapja Maját és elszalad vele, és egyéb óvintézkedéseket is tettünk, higgyétek el nekem, az én telefonom ott volt folyamatosan a zsebembe, be volt állítva a SOS hívás, beszéltünk barátokkal, tudták, hogy hol vagyunk, vannak itt ügyvédeink, Tomi itt dolgozik, illetve ide dolgozik, Madeiráról, több ügyfele van New Yorkból, és a másik oldalról, a nyugati partról is, tehát tudták, hogy itt vagyunk, tudták, hogy mit csinálunk, tudták, hogy kivel vagyunk, szóltunk a szállodában is, tehát higgyétek el nekem, hogy mindent megtettünk, hogy biztonságba tudjuk a lányunkat, és ne essen semmi baja. Ettől függetlenül a gyomrom folyamatosan görcsbe volt, figyeltem minden pillanatban, féltem, hogy bármi történhet, amire nem vagyunk felkészülve, de szerencsére csak annyi történt, hogy megjelent véletlenül Christopher Fraser, aki szintén egy nagy név a divat szakmában, divatszerkesztő, író és stylist. Korábban a Fashion United New York szerkesztője volt, de dolgozott a New York Times-nak is. Rendszeresen írt cikkeket a divatról, szépségről, művészetről, írásaiban gyakran foglalkozik az aktuális divatipar trendjeivel, mint például a Met Gala vagy a New York-i divathét. És természetesen Mikkelnek az egyik legjobb barátja. Day after tomorrow. Where are you? No, Madeira. Madeira Islands. That's in the middle of Atlantic. Okay. He's one of my best friends, but he's also... Hát elég érdekes volt ez az egész, meg kell, hogy mondjam őszintén. Mindenki minket nézték, ki ez a lány, akit ennyi mindenki vesz körül, fotózzák, videózzák, még a Christopher Fraser is fotózkodik vele. Ez tényleg olyan volt, mint az amerikai álom. Egyszerűen azt érezte az ember, hogy bármi megtörténhet. Mikor visszaértünk, Maja kapott új frizurát, közben pedig Tomi felvilágosította a fiúkat, hogy létezik olyan, hogy eSIM, amivel, hogyha egy idegen országba utazunk, akkor egy virtuális telefonkártyán keresztül helyi tarifával telefonálhatunk. I got the mobile number, I got one for her, and we call each other free, we call. And that's what I'm gonna do. Yeah. Because the bill was so high. Yeah, that's crazy. A fotózás egyébként nagyon jó hangulatban telt, Majácska remekelt, elképesztően ügyes volt, nagyon büszke voltam rá, nagyon kellett a kis önbizalmának, ő sokszor szenved amiatt, hogy nem tetszik neki a saját orra, és problémája van vele, viszont itt több helyről megerősítették és kiemelték, hogy az orra ad karaktert az arcának, és ezért volt ennyire kapós. The legs, the face, the body, everything got to be together. Okay, I love it. She got all of it. Okay, the face, the hands, A fotózás 6,5 órán keresztül tartott, ezt onnan tudom, hogy délre végeztünk a vásárlással, és 7-re volt jegyünk az Aladdinra, ahova a végén már futva érkeztünk kiszállva a taxiból, ezt egy másik videómban, amiben bemutattam a Broadway-es színdarabokat, amin részt vettünk, az Othellót, a Harry Pottert és az Aladdint, abban el is meséltem nektek. Mindenképpen érdemes megnéznetek azt a videót, főleg ha szeretitek a Denzel Washingtont és a Jake Gyllenhaalt, elképesztő élmény volt őket élőben látni, és a végén a Jake Gyllenhaaltól kaptunk is autogramot. Szóval a csajoknak üzenem, hogy nagyon közeli felvételeim vannak róla. Az Aladdinra visszatérve, épp hogy az utolsó pillanatra beestünk, szóval ez egy emberfeletti nap volt, reggel 10-kor mentünk vásárolni, délre lettünk kész a Macy's-ben, átjöttünk a stúdióba, innentől kezdve smink, haj, benti fotózás, kinti fotózás. Maja egész nap szó nélkül nyomta, elképesztő emberfeletti teljesítményt nyújtott ez a kislány. Az nem kérdés, hogy tud küzdeni és keményen dolgozni az álmaiért. Pedig hatalmas hátrányból indul azokhoz képest, akik ott élnek. Maja nem tud bemenni bármelyik nap egy válogatásra, nincsen engedélye Amerikában dolgozni, ez nagyon fontos, és ez egy sarkalatos pont, hogy nekünk emiatt oda kellene költözni, és hogy most mi tévők legyünk. Ezért nem lehet Madeiráról bármikor csak úgy átugrani. Az, hogy ennek tudatában és ennek ellenére mégis foglalkoztak vele, felfigyeltek rá, nem engedték haza, és segíteni akarnak neki, ez azt mutatja, hogy van benne potenciál, hogy ez a jövőben hova fejlődik, azt most mi a sorsra bízzuk, és hagyjuk, hogy történjenek a dolgok maguktól, eddig se tettünk ezért semmit, és alakultak a dolgok, szóval ha ez az útja, akkor ezután is alakulni fognak a dolgok úgy, ahogy lenniük kell. Ha pedig nem, akkor ez megmarad egy szép emléknek, élménynek, nagyon jót tett az önbizalmának, semmiképpen nem bántuk meg. Tudjátok a mottómat ezzel kapcsolatban, amikor nyílnak az ajtók, akkor be kell rajtuk lépni. Jó volt, kicsim? Élvezted? Hány óra volt? Apa, hány óra volt végül? 5, 6? 6. Figyelj, dél körül lett meg végül a bevásárlás szerintem, úgyhogy déltől 6-ig több, hát 6,5 óra. Majácska, egy hős vagy.
Na, hagyd lássam, hogy nézel ki. Úristen, bírod ezt a cipőt? Aha. Durva illata van a fejének, van a hajának, az ilyen, mint ilyen candy. Igen, vattacukor illata van. A mi kis szupersztárunk! És imádják az orrodat. Mindenki azt mondja, hogy imádják az orrodat. Jaj, hát ott különleges, igen. Amerika ajtói egyébként számunkra továbbra is zárva maradnak. Bíztam benne, hogy idén 13 év után megkapjuk a zöld kártyát, 13 éve játsszuk a zöld kártyalottót, de idén sem nyertünk. Volt egy ukrán lány, akivel Majácska összebarátkozott, és ő mondta, hogy tavaly megpályázták életükben először, és megnyerték. Ilyen is van, de nem velünk történik meg. Nem minden csoda velünk történik meg. Egyébként Maja más területeken is kiemelkedően teljesít, nagyon-nagyon jól ír. Most szerezte meg a 3. övét karatéból, és megnyert Madeirán egy mászóversenyt. Erről egyébként fogok csinálni majd egy külön videót. Mikellel azóta is napi kapcsolatban vagyunk, már több munka is lett volna, hogyha Amerikában élünk, de próbálja felvenni az európai partnereivel is a kapcsolatot és intézni munkát Londonban, Párizsban, Milánóban, Madridban, Barcelonában Majának. De ő továbbra is a legjobban azt nyomatja, hogy menjünk Amerikába és költözzünk oda, mert mindenképpen ott van a legnagyobb lehetősége Majának arra, hogy kitörjön, és sokra vigye. Szóval ezen mi még gondolkodunk, nagyon jó élmények vannak bennünk, szép emlékek New Yorkról, továbbra is most a nyári időszakban van közvetlen járat, úgyhogy könnyen röpkedünk oda-vissza, de megmondom őszintén, hogy nagyon jó érzés volt hazajönni Madeirára, és a világ legbiztonságosabb helyén nyugiban tudni a gyermekeimet, és itt is rendkívül szép és jó, és imádunk itt lenni, szóval ez egy nagyon nehéz és nagy döntés lesz, hogyha egyszer meghozzuk, hogy mi innen elköltözünk Madeiráról. Ide teszem nektek a kisfilmet, amit ők készítettek a fotózásról, és amit küldözgetnek a különböző márkáknak, ügynökségeknek. Én azért megmondom őszintén, egy picit többet vártam a fotóktól is, a videóktól is, ekkora nevektől, de hát mint tudhatok, én kis mezei, névtelen fotós, videós egy kis szigetről. Thank you.